Miben más az Energentől manuálterápia? Ebben a videóban nem csak én fogok beszélni, hanem rendhagyó módon a vizsgázott Energentől manuálterapeuta kollégák is el fogják mondani a tapasztalataikat a módszerről, a tanfolyamról, és hogy milyen sikereket értek el a módszerekkel a pácienseknél. Én, mint a módszer kidolgozója, a módszerem eszenciáját 5 pontban próbálom összefoglalni. Az első, hogy a test lélek-szellem egységében dolgozunk. Ez azt jelenti, hogy a problémádat az aktuális élethelyzeteddel, a múltbéli tapasztalataiddal, a genetikai adottságaiddal, a gondolataiddal, a viselkedéseddel, a félelmeiddel együtt értékeljük. Ezért rendszerben gondolkodunk. Nem csak a te tüneteidet okozó területeddel foglalkozunk, hanem ezt a problémás területet az egész test működésével együtt értékeljük. Fájdalommentes technikákat alkalmazunk, a faszcia kezelések, a viszcerális terápia, a kranioszakrális terápia szemléletére alapozva fejlesztettük ki a mi módszerünket, melynek a célja az, hogy a feszültségek kezelése, áthangolása az idegrendszeren keresztül történik, és minden esetben a test igényeit vesszük figyelembe, ennek megfelelően adaptáljuk a terápiát, ami azt jelenti, hogy gyakoriságát, idejét, erejét minden esetben aktuális pillanatban a szövetek állapotához igazítjuk. Hallgassuk meg a vizsgázott terapeuta kollégáknak a tapasztalatait az Energentől módszerrel kapcsolatosan. Amikor elkezdtem, akkor nagyon tetszett az a betegvizsgálati folyamat, ami teljes testet érintett, és precíz vizsgálati fogásokat kellett alkalmaznunk. Ez már segített ahhoz, hogy a páciensnek ne feltétlenül a fájdalom irányába kezdjen terelni, hanem a maga a komplex testi feszülések, amik jeleztek felém, abba az irányba kezdjem el kezelni. Nem volt könnyű az átállás egy gyógytornász fogás, egy passzív kimozgatáshoz képest ide a finom technikák irányába az érzékelést fejleszteni, és tényleg a páciens testére figyelni. A visszajelzések alapján csak pozitív volt a páciensek részéről, akik nem akartak még több fájdalmat elviselni, hanem azt szeretnék, hogy ezzel már csak csökkenjen a fájdalom, és ne fokozzuk. Minden gyógytornásznak tudom javasolni, az, aki a diplomamegszerzése után már picit tapasztalatot szerzett, hogy összehasonlítsa azt, hogy mit tud a betegeknél elérni ezzel a finom technikával. Szeretek olyan továbbképzésen részt venni, ahol egy egész rendszer szemléletet kapunk a kezünkbe, nem pedig csak egy szegmensről esik szó. Nagyon fontos volt a számomra az is, hogy kitől tanulhatok. Ebből a szempontból az Angéla személye nagyon meghatározó. Az is nagyon fontos szempont volt a számomra, hogy olyan képzésen vegyek részt, aminek van folytatása, illetve van a későbbiekben már a munkám során a tanfolyam végeztével lehetőség szupervízióra, vagy frissítésre, vagy pontosításra. Ez nagyon jól működik ennél a tanfolyamnál. Szerintem abban különbözik ez a tanfolyam az általam ismert egyéb tanfolyamoktól, hogy végre ez egy olyan koncepció, amiben nem a betegpanasz után futunk, hanem valóban a problémának a kiinduló pontját próbáljuk megkeresni és kezelni. Ezzel sokkal hosszabb távú segítséget és sokkal komplexebb segítséget tudunk biztosítani a hozzánk segítséget fordulók számára. Manuálterapeutaként nagyon erős fogásaim voltak, és megterheltem mind az én kezemet és a pácienseimet is. Mióta ezen finom technikával dolgozom, azóta én is sokkal könnyebben tudok kezelni, illetve a pácienseim is sokkal jobban élik meg a gyógyulás folyamatát. Levizsgáztam az alapképzésből, egy olyan komplex technikát adott a kezembe, amivel úgy gondoltam, hogy már nagyon szuperül meg fogok élni, és nincs szükségem egyéb technikákra. De Angéla hozott nekünk a továbbképzésként, haladó tanfolyamként még megint plusz olyan technikákat, ahol tényleg úgy gondolom, hogy egyre sikeresebben tudom gyógyítani a vendégeimet. Rengeteg képzésen részt vettem már, mindenhol azt éreztem, hogy egy-egy területre ad megoldást, és ez az a képzés, ahol úgy érzem, hogy mindent átfogóan tudok látni, és úgy tudom kezelni a páciens, hogy nem azon kell gondolkodnom, hogy milyen módszereket kell összeszedni az elmúlt tudásaimból, hanem ha akár nem is végeztem volna az
ezeket a képzéseket, akkor is egy olyan komplex megoldást tudok nyújtani a pácienseimnek, amiben teljes gyógyulást tudnak elérni. Az elméleti képzés során összefüggéseket tudunk meg, amik a bonyolult eseteket egyszerűbbé teszik, így könnyebbé válik a kezelés és a gyógyítás. Fájdalommentesen dolgozunk, finom érintésekkel. A tanfolyamok során esett megbeszélések is vannak, és ilyenkor ötleteket kapunk a betegvezetésre, hogy hogyan tudjuk nem csak fizikailag támogatni, hanem lelkileg is a hozzánk fordulókat. Az első alkalommal éreztem, hogy ez valami teljesen más technika, koncepció, mint amivel eddig találkoztam. Így volt lehetőségem összehasonlítani ezt a terápiát más terápiával. Messze menően hatékonyabbnak éreztem, és éppen ezért döntöttem el ott akkor, hogy én ezt az egészet szeretném végigcsinálni. Ez egy 2,5 éves tanulási folyamatot jelentett. Egy nagyon jó csapatban, nagyon jó oktatóval, Angi folyamatosan ott volt mellettünk, fogta a kezünket, szó szerint is, csekkolta a fogásainkat, pontosította, visszajelzést adott, és így minden képzésről szinte felüdülve mentünk haza, újjászületett a testünk is, mi is éreztük ezeknek a fogásoknak az áldásos hatásait. És hát aztán a páciensektől is jött a visszajelzés, egyre hatékonyabbnak éreztem a munkámat, és nagyon jó érzés volt a páciensek részéről is ez a megerősítés. Nagyon örülök, hogy van lehetőség folytatni, további mélységekbe beleásni magunkat. Azt gondolom, hogy ez a módszer jó lehet mindazoknak, akik azt érzik, hogy a munkájuk során falakba ütköznek, akik nem akarnak protokollok mentén dolgozni, hogy erre ezt szoktuk. Kerestem azt a lehetőséget, amivel úgy tudok segíteni a pácienseknek, ahogyan nekik arra szükségük van. És ezt kaptuk itt. Megtanultuk értelmezni azt, amit látunk egy betegvizsgálat során, és a testi érzeteket követve ott dolgozni, ahol a páciensnek arra valóban szüksége van, és ez nem feltétlen az a terület, amit ő fájdalommal megnevez. Néha teljesen máshol kell dolgozni, viszont ezzel tudjuk a kiváltó okot megszüntetni. Nagyon sokat segít, hogy rendszeresen összeülünk, meg tudjuk beszélni akár a problémás eseteket is. Számomra mindig fontos volt a szakmai továbbképzések, így a gyógytornát kiegészítve kerestem valami újabb kezelést, ami a páciensek számára fájdalommentes, így találtam rá az Energentle módszerre. Nagyon megtetszett, így hónapról hónapra tudtam jönni a képzésekre, elkezdtem használni, és a páciensek visszajelzése alapján úgy éreztem, hogy ebben a módszerben úgy megtaláltam még jobban magamat. Számomra is új utakat nyitotta meg. Célirányosabban tudom használni a technikákat, amit az Energentle tanfolyamokon megtanultam. A főiskolán tanultakat nagyban kiegészítette és meg is erősítette. Nagyon sok újat is tanultam. Ezeket az új technikákat beépítem a napi munkámba,